A Berettyóújfalui Arany János Kollégium vereve fogadom. Kevesebben mondok, mert nem értik. Hogy mint a kollégium legifjabb sarja. Hangosan és egyszerűen. Életvezetésemben az alábbi szabályokat betartom. Akárhányszor a folyosón egy felső éves közeledi látok, széles mosollyal, hangos köszönéssel kiáltok. Lehet ezt is hangosan. Ha megtisztel és visszaköszön nekem, kedvenc csokiját a Tesco-ban megveszem. Én a chipset szeretem. Be- és kiköltözéskor, hogy ne húzza hátukat, pattanok és leemelem ólomsúlyú táskájukat. De nem áll. Igen? Tehát pattanok és leemelem ólomsúlyú táskájukat. Az ebédlőben járva, mint Mózes nyomán a tenger, úgy válok én ketté a tömeggel. Tálcájukat helyettük cipelem, a felajánlott repetát nekik átengedem. A felső évesek asztalát messzire elkerülöm. Köszönöm szépen. Minden este imára kulcsolom a kezemet. Kellemetlen tetteim miatt szégyenkezem. És meleg szívvel jótévő tanáraimról megemlékezem. A csikket a WC-be nem teszem. De ha már megtettem, lehúzni azt nem felezem. Zuhanyzáskor arra ügyelek, hogy mindig a nagyok előtt menjek. A víz hőfokát optimálisra állítom. Őket így kényeztetem. És végül, de nem utolsó sorban, én és a nevetek. Én és Bimborka, én és Leborka. A Berettyóújfalui Arany János Kollégium teljes jogú polgára fogadom, hogy a fentieket a legpontosabban betartom. Mulasztásommal a felsősök jogos haragját, magamra vonom, a büntetést bátran vállalom. Köszönjük szépen!